Sziasztok, ez itt a Bögre EU4 pápai állam végjátszásának 29. epizódja, és onnan folytatjuk, a legutóbb abba hagytuk, éppen úgy véget ért itt a nagy észak-afrikai háború, és közben Nagy-Britannia teljesen anglikánnak ment, oké. Okay. Szóval épp, hogy véget ért itt a nagy háború Észak-Afrikában, tartanak az a csapataim, öljük a lázadókat, ahogy azt kell, természetesen. Viszont eléggé negatívban is vagyunk, nem tudom feltétlenül miért, lehet, hogy a magvas, de nincs olyan sok magvasításom. Úgyhogy furi. Mindjárt megnézzük, mindjárt ránézünk a dologra. Egyébként néha nem értem, hogy miért nem tudnak dolgokat belerakni játékokba, amik ilyen tök egyszerűnek tűnnek. Tehát például itt ez a felső sáv. Nem tudom, hogy mennyire kéne újraírni az egész UI, de felteszem nem nagyon ahhoz, hogy ezek kattinthatóak legyenek. Tehát mondjuk rákattintok erre, akkor felhozza nekem ezt. Ezt itt. Tehát ide kéne elrejteni a UI-ba egy gombot, emögé, amelyik érzékelni a kattintást, és akkor felhozza nekem ezt a képernyőt. Ez már működik az Imperátorban, részlegesen működik a Crusader Kingsben, nyilván azok más motoron vannak, de ettől függetlenül működhetne akár itt is. Nem? De. Köszönöm a figyelmet, köszönöm, hogy meghallgattatok a TED beszédemet, térjünk vissza a játékra, 4 év múlva mehetünk az oszmánok ellen, amit talán ennek a résznek a végén lesz. Közben rá kell jönnem, hol folyik ki a rengeteg pénzem. Azt mondja, hogy esetleg túl vagyunk a Force Limiten. Itt le lehet venni egy csomó. Csomót le lehet kattintani. Ezt nem nagyon szoktam ezzel élni. Nagyrészt azért, mert nem tudok vele élni. Mert vagy nem kattintható, vagy pedig amúgy is van ott Ares. De most például az a helyzet, hogy nincs. És kattintható is, de nem ezt akartam megnézni, hanem hogy hogyan állunk ebből. Ez nem, nincs túl a Force Limiten, ez túl van, de hogy annyira nem számít. Valószínűleg a magvasítások visznek el pénzt, és az, hogy nem, mert nem küzdünk a korrupció ellen. Ha. Az mondjuk minimum érdekes. Hova megy rá a pénzem? Army Maintenance. Nem is nagyon pódlunk vissza egységeket, akkor az sem. Tanácsadók? 3-4-3. Egyik tanácsadót kisebbre kéne cserélni. Melyikre nincs annyira szükségem? Improvisation guy-ra. 20 prestige. Azonnal. Lehetom, hogy azért, mert beintegráltuk Nápolyt. Azonnal csak akarom csökkenteni valakinek a Liberty Desire-ét, de igazából nincs senkinek magasan. Úgyhogy te nyertél. Tessék. És így kapok presztízset, és így nem vész el a presztízs teljesen fölöslegesen. Mit lehetne akkor kezdeni ezzel, hogy rendbe hozzuk így a pénzügyeinket? Nyíltek. Ezek, például ez is, tehát teljesen rendben vagyunk. Szinten vagyunk a technológiából. Ömlenie kéne befelé a pénznek, azt mégsem ömlik befelé a pénz. Hát ki érti ezt? Mit kéne így csinálnom? Legyen 3050 forintom. Aha, hát nem úgy állunk jelen állás szerint, de majd ezt ugye beszélgetünk róla. Ami mint tűnő, ezt leveszem picit. Így. Hogy csak, hogy ne vérezzen el a pénzem addig. Jó, ez így pont jó lesz. Majd visszahúzom, amikor ténylegesen szükség lesz rá. És amikor sikült rájönnöm, hogy tudom egyenesbe állítani a gazdaságot. Lehet, hogy amúgy ennek is köze van hozzá, hogy túl vagyunk. Ezen. Nem ezen, hanem... Ezen. 725 per 600. Advisor cost plusz 20%. Ez lesz itt a probléma. Elsősorban ez lesz a probléma. Tehát ezt kéne rendbe hozni, és igazából ezt úgy tudjuk megtenni például, megnyomjuk ezt a gombot, és 20 reform progressionért ad nekünk plusz 20 governing capacity. Viszont drágulni is fog ennek a gombnak az ára, tehát nem 20 reform progression, az a következő, hanem 22, bár az admin cost-okat is növeli ez, szóval exponenciálisan nő ennek az ára. Na mennyit tudnánk ezzel spórolni még egyszer? Azt mondja, hogy ugye azt mondtuk, hogy kapnék belőle 20 governing capacity-t, és most vagyunk 6-20-ra mennénk föl, az gyakorlatilag nem szoroz. Kis túlzással.
miből van túl sok? Kardos manpowerből van túl sok. Azt kicsit költsük el, csak ne ide, hanem valahova máshova is. Illetve meg kéne támadnunk Velencét, és befoglalni, és akkor létrehozhatnánk az új államot. Viszont, ha minden igaz, akkor igen, akkor az... Nem törnek elég a háború, csak bejönnének a kis haverjai. Nem, mintha nem tudnánk legyőzni őket, de ezt most rakjuk kicsit zárójelbe. Rakjuk zárójelbe? Lovagok, Magdeburg, Württemberg, Konstanz. Elég jó pénzt tudnánk ebből szerezni, az megint más kérdés, hogy egyébként nagyon sokat vesztenénk pénzt a háborúval, de azt most engedjük el. Oké, ki tudnék lecserélni? Improvisation guy, talán már arra nincs annyira szükség. Mondjuk, ha kérnék helyett egy trade efficiency ürgét, vagy egy 3-as improvisation-t, csak az elvinni a pénzt is. Szerintem ebből most elég lenne egy. Igaz? Mert most már kezdek helyelni diplopontilag. Ja, belefér. Legyen a trade efficiency guy. Így, és akkor 13-5-8. Azzal együtt is, hogy amúgy Diplo területen van nekem most az idea. Eléggé megvan drágulva egyébként. Nagy része Counter Reformation miatt, de mindegy, ezzel nem tudok mit csinálni most. Szóval inkább ott vannak problémák. Tehát erre kéne egy fókuszt tennem most, majd ide, hogyha odaérünk, ami 84-ben lesz, tehát azért még egy bő 7 év, amíg odaérünk, hogy ezt megtehetsük. Viszont így szerintem most már Army Maintenance-ot fel lehet húzni. Már csak két aranyat veszítek, úgyhogy, ja. I see it as an absolute win. Na, akkor a flottámat szerintem oda is lehetne állítani. Hol a flottám? Itt a flotta. Mi lenne, ha... titeket upgrade-elni kéne, nem? Kibírják. Szóval ide állítjuk rögtön azonnal. Már azonnal. És hadat is üzenek Velencének. Bent Pilgrimage, the Superstitious Practices. 10 Devotion-t veszítünk. Vagy 10 Prestige-t veszítünk. Legyen a Devotion. A burgerek kicsit boldogabbak lennének, a klérus kicsit szomorúbb. De ugye a burgerek alapból csalódni fognak bennünk, mikor rájövnek, hogy nem tudjuk feltölteni a kincstárunkat. Mindegy is. Szóval még gyorsan le akarom vezetni ezt a Velence elleni háborút, vagy le akarom tudni a Velence elleni háborút, mielőtt neki megyünk az oszmánoknak újfent. Nem mintha az nagyon félnék attól a háborútól, csak tudjunk egy dologra koncentrálni egyszerre. Jó. Na hát, szerintem nyugodtan támadhatunk. Ezek majd jönnek, majd megöljük őket. Nem hívom be Ausztriát, mert inkább majd szükségem lesz rá az oszmánok ellen, hogyha arra lenne szíves bejönni. Azt sokkal jobban kultiválnám. És át tudtunk menni Velencébe. Ugye már csak ez hiányzik. Ha minden igaz, ha jól tudom, akkor már csak ez hiányzik ahhoz. Hoppá, csak nem nyomtam meg a gombot. Szóval már csak Velence hiányzik ahhoz, hogy megalapíthassam az új államot. Itt van, Declare Kingdom of God, és azt mondja, hogy azokat így be kell integrálni. Jó, majd beintegráljuk. Meg is van Velence ostroma, Jézusom. Franciaország meg rátámad Nagy-Britanniára. Az egy jó kis kiki meccs lesz, vagy lehet. És lényegében megnyertem a háborút, tehát innentől kezdve már... Ugye ezeket fogom elkérni, most azt meg tudom nézni, hogy felmegyünk ide éjszakra, bevesszük azokat is, csak azért, hogy legyen nekünk jó kis warscore. Yami, nem is warscore, de hogy pénz! Pénz. Közben egy csomó területen ezért lesz református, ne vicceljünk már! Mi az, hogy református? 8 aranyba kerülne visszaállítani Trevizót, a többit nem is lehet. De jó. Borzasztó boldog vagyok ettől. Milyen háborúba vagytok ti benne? Monferrat háborúzik? Really? Így sem jó nekem. Azt kell, hogy mondjam, hogy azután, hogy láttam, hogy milyen a CK3, és hogy a CK3-mal játszom mostanság, nagyon várom az EU5-öt. Mert úgy gondolom, hogy sikerül azzal is akkorát előrelépni, mint a CK3-mal. Az nagyon jó lesz, illetve kell a vérfrissítés az EU5-nek. Tudjátok, miért fogy ennyi pénzem? Mert rengeteg fölösleges erődöm van.
Erre így lassan rádöbbenek. Te nem kell lesz például. Te sem. Igen. Adjra pénzt! Te sem kell lesz. Itt tudunk spórolni. Még ezek sem kellenek feltétlenül, de hagyjuk meg őket a biztonság kedvéért. Itt ezek kellenek. Itt azt hiszem nincs erőd, szóval ez mindegy. Jó. Valahogy így. Bulgária teszi a dolgát. Mi is ostromlunk. Ki hogy érzi magát a háborúban. Lovagokhoz nem fogok elmenni. Tehát azért mindennek van határa. Oda viszont elmehetünk Magdeburgba majd. Amint itt megvan ez az ostrom. Na, lovagokhoz nem fog menni. Bár akár be lehetne őket vazalizálni, vagy foglalni akár, de én ettől most így eltekintek. Nem olyan fontosak, majd elfoglaljuk őket valamikor. Na, gyerünk, haladjunk az ostrommal, léci. Mert jövőre támadnunk kéne az oszmánokat. Köszönöm. Jó, és akkor már csak ide kell felmenni. Olyan körbe akarsz menni? Jézuska. Jó, kössük meg veled a békét. Ugye csak pénzt kérek, és nem... tudnék force regenerálni, de túl nagyok, úgyhogy nem tudok. Úgyhogy csak elengedhetem Badent. És remélem, hogy majd valaki megoldja helyettem ezt a problémát. Oké, nagyszerű. A következő az ugye ez lenne, Konstanz. Aminek leárt az ostroma, hál' Istennek. Pont ezt szerettem volna, akkor most haza kell mennem, hogy lekerüljön rólam a fekete zászló, és visszamenni, segíteni Konstanz ostromát. Semmit nem tudok a magamban elintézni egyedül. Mennyire vannak szövetségeseid? Egyáltalán nem fontosak a szövetségeseid, ezt örömmel hallom, mert a következő az ugye az lesz, hogy megyünk és megesszük az oszmánokat. Visszanyerjük a teljes Balkánt. 99%! Jéj, ezt szeretem látni. Oké, megvan. Konstanz. Konstanz. Alig tudok rákattintani olyan kis terület. Szóval. Téged viszont át tudlak állítani, igaz? Force Regen. Nagyszerű. És War Rap. Azt nem akarsz adni? Így. Oké, 59%-on állok ezzel, és nem akarja ideadni még a mindenét. Ami roppant bosszantó. Akkor nyilván elmegyünk Magdeburgba. Lekerült róla nem került rá róla a fekete. Persze, hogy nem került le. Gyere először ide, és utána megyünk Magdeburgba. Nincs elfoglalva még Kréta, de nem is kell szerintem, hogy elfoglaljuk. Csak Magdeburgot elfoglalom, és akkor azzal meg lesz a szükséges war score. Ja, Novárát direkt nem magvasítom be. Ez az Uber taktikánkhoz tartozik ez a dolog. Amit nem fogok megint kifejteni. Nagyon rossz taktika, de... Menj föl, légy szíves! Megkértem, hogy menjen föl, és nem ment föl. És majd onnan esetleg mehetünk az oszmánok felé. Tehát ők haza sem mennek már ez a hadsereg, hanem egyenesen megy le ide. Ó, Bulgáriát ott ostromolják. Vagy nem is ostromolják, támadják straight out. Úgyhogy oda küldök valakit. És itt van még egy hadseregem, aki nyilván, mikor mondtam neki, hogy ne úgy menj, légy szíves, mert nem fogsz tudni odaérni. Nyilván úgy ment. Úgyhogy most akkor rendet kell tennem. De hogy ő is itt legyen. Mert amikor megtámadjuk az oszmánokat, akiknek van 24 ezer emberük. Ezt szeretem látni. Akkor legyen itt némi arcvonal. Sőt, tudod mit? Ne is ott legyen az arcvonal, hiszen itt úgyis ostromolniuk kell. Itt legyen, és itt foglalgassuk el a területeket, mert ha bejövjük Ausztriát, lehet, hogy ezeket a területeket megtartaná magának, amit meg nagyon nem szeretnék. Haladgatunk ott a 21-es ostrommal? Nagyon jó. Trientben... Trentben fellázadtak, de szerencsére mindenkit megölünk. Megvan Brandenburg, és akkor szerintem ezzel meg is nincs meg. Mi hiányzik még? Mármint értem, én mindent értek, csak közben... Oké, a flottát átdobjuk. Egyrészt leválasztom Repair Damage-t, a többiek pedig átjönnek ide. És álljunk rá Krétának a blokkádjára. És ezzel elérhetjük azt, hogy... hogy csak meg... ott foglalgatja a területeket. Szóval csak megadják magukat már. Talán elég lesz. Még itt úgyis nyerünk egy csatát. Hajócsatát. Amitől felmegy 82-re.
és még mindig nem adják be a békét. Ez meg itt randolírozhat. Jaj, de szeretem ilyenkor az AI-t. Téged hova küldelek? Aha. Jó, még öljük meg esetleg. Sőt, tudjátok mit? Vegyük ezt ketté. És az egyiket, tudom már nagyon szűkösen leszünk, de az egyiket rakjuk ide, és Rodosz próbálja meg ugyanazt Rodosszal megcsinálni. Mercenary Maintenance, Moral of Armies, Looting Speed, azt kérem, annak a csökkentését kérem. Ha ezek közül lehet választani, akkor mindenképpen az lesz a nyerő. Meg is van 86%, és ezzel... Hát, pénzt nem nagyon akar adni amúgy. Tehát ezért gondolom, hogy amúgy rohadt kevés ember dolgozik ezen a játékon. Nézzétek meg! Ez a dolog, hogy ez az indikátor, ez kitakarja itt ezt a számot, ami tök fontos lenne, az benne van a játékban, már legalább mert végtelen ideje benne van a játékban, de már van rá fix, és már ők is tudják, hogy van rá fix egy modnak a segítségével, és nem tudták integrálni a modot. Na most, ha ezt egy ember megcsinálja kb. Nem tudom, egy streamben csinálta meg az Jürgen kb. Egy ilyen pár óra alatt. Miért nem? Mindegy. Nem kérdezek kérdéseket, amikre félek a választól. Vagy amiknél félek a választól, úgyhogy inkább kössük meg a békét, az az igazi. Ez a real shit. És van, itt maradtak némi lázadók, akik úgy látszik, csak át kell mennem. De átmegyek és megverem őket. Erődön vannak? Nem. Még jobb. Kezdjük el magvasítani, amit lehet. Azaz Velencét. És akkor picit átdobjuk ezt a sereget ide. És támadhatunk már? Támadhatunk az oszmánokra? Még nem? Mikor jár el a béke? Májusban. Oké, bocsánat. Elsiettem. Akkor majd mindjárt. Mameluk, nagy hatalom lett. Diplotech cost. Minusz 5%. Mindenfajta szeparatisták. Az egyikről tudok, a másikról nem. Itt a szaszari szeparatisták. Akkor oda is át kell mennem. Ilyen. Akkor ti... Meggyújtotok már? Nagy részt. Good enough. Ti menjetek át oda. First fleet. Nem, a third fleetet kéne használni, de mindegy. Ezzel már nem múljon. Közben pedig szerintem támadhatunk. Ja, támadjunk, majd a többit rendbe hozom. Senki nem védi meg az oszmánokat. Akkor nem is kell beírni az osztrákokat. Csak menjünk. És ezek conquestek, viszont nekem reconquest casus belli kell. És legyen Koszová. Vagy Nis, sőt legyen Nis a Vorgol. Tök minél, úgyis 100%-ra megyünk. De minél hamarabb elkezd katulni, nekünk annál jobb lesz. Így, nem. És akkor rögtön mehetünk Nisre. Itt mehetünk Giacomoléba, vagy hova. Oké, ezt visszafoglalom, és ti megjöhettek ide, akár rögtön ostromolni. Itt jön ez a hajó, van itt szállító? Nincsen szállító közöttük. Oh no! Akkor tök fölöslegesen mentél oda. Semmi gond. Megoldjuk ezt is. Hova fogsz átmenni? Trevízióba. Ó, nem mondod. Ettől függetlenül nekem át kell menni oda. Tehát oda kell menni ezzel a kicsi hadsereggel. Mert különben lesz baj. Itt miért nem indultam el? Ja, azért mert fog... Ah, oké. Semmi gond. Mikor szálltok ti partra? Sokára mi? Július 17. Uff. Mindegy. Csak azért kérdezem, mert itt van egy hajócsata, ami besegíthettünk volna, de nyilván nem. Tudunk így. De ettől függetlenül, oké, ketté crossolom ezt a flottát. Marad egy, ez a része. Tehát ez a transport. Transport shipek ide jönnek. A másik, a nagyobb fele, pedig ide jön és felszabadítja ezt a szorost. Hogy át tudjak itt jönni ezzel a hadsereggel. Ami nem mindegy hadsereg. De azért tud majd ezt-azt végrehajtani. Talán. Ezekkel a hadseregekkel lassan elindulok erre. Ja, hogy... Ja igen, Ankarát kell megostromolni először. Igen, úgy mehetünk, úgy jó lesz. Jó, szuper. Az ott nem tud menekülni sajnos. Mármint neki sajnos, nekem hurrá. Itt köze megérkezett a flotta, nagyon jó. Mielőtt még az át találna menni.
Ugye ilyenkor át tudnak teleportálni a rebelek, a lázadók. Ők képesek ilyen technológiára. Ez túl van a tudományon, de ők meg tudják csinálni, és akkor ti átjöttök. Jó, ez a flotta jöhet vissza ide. Csak a biztonság kedvéért. Miközben elindítjuk az offenzívát. Az lenne amúgy az igazi, hogyha itt ugye megszerezném ezt mindet. Oké, mutatom, mit szeretnék békének. Tehát, return course-ban visszaadatjuk a szerb területeket. Jó, megadjuk vissza, vagy üszküpöt Szerbiának adjuk, csak hogy egyenlő legyen. Magamnak elkérni az összes lehetséges területet a Balkánon. Nem, de. Hát, Hellászban. Viszont ez szerintem ki is fogja maxolni a békét. Nézzétek csak. Még a szigeteket bekattintom. És ez pont az a béke. Jó lett volna, hogyha itt mondjuk le tudom vinni még. És amúgy azt megcsinálhatjuk. Tehát még azt is, csak ez 109% lesz egyébként. Szóval az a probléma vele. Tehát az is lehet, hogy inkább Kis-Ázsiában megyek. És itt csinálok egy folytonos vonalat. Hogy leérjek ide. És összekössöm a területeket. Ez lehet, hogy picit jobb verzió. Szerbia. És még azért maradna. Ez 80%-os overextension. Az sok. Egyébként az kifejezetten sok. Ki van itt, aki itt lakik? Bizánc. Bizáncnak vannak itt kórjai. Viszont szerintem neki az a baj, itt is vannak kórjai. Tehát, hogyha szabadon engedném Bizáncot, akkor ezeket is megkapná. Amennyire tudom. Más olyan nagy terület itt aztán nincsen, akinek vannak kórjai. Szóval, akinek olyan ilyen eszemen sok kórja lenne, mint mondjuk volt Bulgáriának, Szerbiának, vagy Bizáncnak. Szóval, para. Tehát mondjuk ez lenne nekem 87%, és akkor még elkérném... Ez már 110. És még nincs kimaxolva. Persze azt is lehetne, hogy... Ó, itt is mehetnék fent. Tehát azt is lehetne, hogy elkérek területeket, és azt odaadom valakinek. Vagy azt is lehetne, hogy csak simán azt mondom, hogy engedj el országokat. Azt azért nem akarom, mert akkor már inkább elengedhetem magamnak, és külön engedem őket. És akkor a vazalusai maradnak, mint hogy szabadon eresztessem, aztán ki tudja, ki fogja őket megenni. Úgyhogy az annyira nekem nem pálya. Oké. Ez szuper, megvertük az abháziai lázadókat, mert nyilván ezt teszik a hősök. Mindegy is. És megvan Szugla ostroma, ami azt jelenti, hogy mehetünk tovább Itchelbe. Közben lázadók vannak itt, ami nem az én problémám. Nyilván lehetne, de nem az. Hogy küldjem oda ezeket? Nem szívesen, őszintén szólva. Közben Anoblu ostroma is meg lett, ami ez, ha minden igaz. Igen. Szóval az a kérdés, hogy egy gémi akarok lenni, vagy szép? Ha szép akarok lenni, akkor nyilván azt mondom, hogy ezt itt, a Balkánt, és maximum létrehozok itt egy újabb bábállamot, vagy újabb vazallust, úgyis, amit vége ennek a háborúnak, elkezdjük beintegrálni mondjuk a bolgárokat. Mert a bolgároknak már aztán semmi feladatuk nincsen itt. Mondtátok, hogy itt hagyjak meg ütköző államokat, mert hogy a magyarokat be fogja integrálni Ausztria, nem látom, hogy az mennyiben segítene. Tehát az AI ugyanúgy kezeli, hogyha ezt mindez az én területemnek kezeli. Kríma is rátont az oszmánokra. Hoppácska. Szóval ezt mind az én területemnek kezeli, aztán mind az övének, hogyha vazulósokról van szó, ezért neki teljesen mindegy, hogy van-e köztünk ütköző állam, vagy nincsen. Abszolút nem érdekli. Lacking supports. Lose 25 dukás, spy network concession plusz 20, vagy 50-50, hogy veszítünk, vagy nyerünk prestízset. Nem akarok veszíteni 25 dukátot. Ez egészen biztos. Vesztettünk presztízset. Se baj. Több is veszett Budánál, mint egy kis presztízs. Nagyon sok presztízs veszett Budánál. Neked nincsen tábornokod? Ah. Not cool. Gyere át te is fosztogatni meg ilyesmik. Amíg haladnak itt az ostromok.
7%. Amúgy 37%-ot ír, nem... Ó, oh, nézzétek csak, itt van egy... Van egy barát, akivel beszélgethetünk. Szóval nem teljesen értem, hogy miért ilyen alacsony még mindig. Most már 53% azért, tehát az kicsit jobb. De lehetne sokkal szebb is. Ahhoz képest, hogy már csak 3 erődjük van. Tehát ahhoz képest ez egy elég rossz szám. Felteszem, úgy érzi, hogy még neki ott van a hadserege. Ami tény, ott van. Nem sokáig lesz ott, de még most ott van. Kb. Egyenlőek az esélyek. Ó, elmenekült? Hát akkor a sivatagban fogunk megütközni velük. Tehát kb. A számok egyenlőek. Még az feltételek is egyenlőek lesznek. Viszont elkaptam az egyik részét a hadseregnek, a másikat meg nem. Így javítottam a számokon egy kicsit. Ez teljesen szándékos volt. Persze, hogyne. Megpróbáljuk elkapni ezt a hadsereget még. Csak el ne felejtkezzek róla. Mehetünk közben. Merre fordul? Északnak? Nem, megy tovább egyenesen. Sose fogjuk elkapni. Mehetünk utána, de sose fogjuk elkapni igazából. 68% meg van Haleb. Ezzel lett 68. És hát igazából mi kinda sorta végeztünk is. Még van 2-3 futóostrom, de annyi. Ó, elvesztettük őket mi. Érjük utol őket, légy szíves valahol. Ez már kezd nevetségessé válni. Akkor így. Így próbáljuk meg. Amíg a többiek haladnak az ostromokkal. Tudom, hogy az Highland. Azt hiszem Highland. Meg van Trabzon is. Jó, itt a Highlanden. Megtámadjuk őket így. Sajnos a vég lesz a minusz 2. Vagy enyém lesz a minusz 2, vég a plusz 2. De szerintem, nézzétek, olyan alacsony morállal indulnak, hogy nem számít. Tehát elképesztő alacsony morálról indulnak, ráadásul még rosszabb a disziplinájuk is, ez egy jó csata volt, és ezzel felmentünk 93%-ra. Tehát igazából én tőkezem már csak az a kérdés, hogy hogy kötöm meg a békét, mert bármit elfogadna. Mennyi pénze van? Van 1500 forintja. Na most azt meg lehetne csinálni, hogy most kifejezetten kivételesen pénzt kérünk, azért, hogy tehát a fennmaradó részéből, látjátok milyen egyszerű már egy is a háború, 3400 aranyomnak kéne lennie, mert ugye folyamatosan változtatja ez a rohadék a játékszabályokat. De hogyha azt mondom, hogy szeretném, hogy add vissza Bulgáriának a területét, nem, de, nem? Szerbiának. Nisnek és Koszovónak, vagy Nisnet és Koszovót, akkor ezzel visszaadott mindent. Elkérhetem még magamnak a szükséges területeket. Csak létre kell hoznom egy újabb bábállamot. Vagy vazallus államot, ahogy még itt hívják. 89, és mennyi pénzt adnál? Tehát ez még 83 forintot ad, 803 forintot adna. Amivel nem vagyunk kint egyébként. A bajból, mert a játék folyamatosan változtatja, hogy mennyi pénzt kér el. És hogyha nem kérünk el pénzt, viszont ezzel 99.7 lenne az overextension, ami ideális. Tehát akkor nem kéne senkinek átadni ezeket a területeket. Ezeket simán megtarthatnánk magunknak. Nekem igazából annyi, hogy ez azért nem tetszik, mert ez fölösleges a bulgárokkal bármit kezdeni. Rengeteg pénzünk van, úgyse tudjuk összeszedni azt a 3000 forintot. Tehát akkor már inkább próbálj meg területet szerezni. Mit lehetne itt létrehozni? Létre lehetne hozni Mentézét, Aydin, de ezek mind, hát Mentézének lenne két területe. Ez már Karaman. Igen, ez már Karaman. Ez itt Mentéze még. Ez is már Karaman. Karamannak vannak itt területei. Tehát, hogyha azt mondanám... Csak valamennyire folytonosnak is kéne lennie. De ha nem, az se baj. Tehát elkérem Ichelt. Mondom Karamannak, akinek innentől kezdve ezekre mind lesz klémje. Sőt, kórja. De azokat vissza lehet adatni. Elég nagy területeket egyébként. Viszonylag. Még itt is. És ehhez csak Ichel kell. Nekem Ichelt. Meg nyilván még ezt. És ez itt... ez itt működhet. Mivel most két részt veszek fel egymás után, úgyse tudjátok elmondani, hogy mit szóltak ez a békéhez. Úgyhogy most önhatalmulag ezt a békét békének nyilvánítom. És el is küldöm nekik. Ja, ez jó lesz. Totál nem lesz jó, de tegyük fel, hogy jó lesz.
Oké, köszi a figyelmet, a következő részben elkezdjük a tereprendezést, akkor találkozunk, sziasztok!